A vonalban Bödör András, a T-Mobil kommunikáció és márkaépítési osztály csoportvezetője. Jó napot kívánok! Jó napot kívánok, üdvözlöm a hallgatókat! Az elmúlt időszakban a szakmai fórumokon és egyéb helyeken is lehetett érzékelni egyfajta elégedettséget, konfliktusos helyzetet, problémát, aminek az a lényege, hogy a szabályozás, kommunikátorok, a nagy cégek marketingesei, reklámszakemberei szerint túlságosan keményen köti Magyarországon ezeket a cégeket a reklámokban. Tulajdonképpen miről van itt szó egészen konkrétan? Ugye itt utalhatunk például egy olyan szakmai tanácskozásra, amely megállapítja, hogy a fogyasztók inkább tisztában vannak azzal, hogy mire számíthatnak a reklámokon kívüli forrásokból is. Szóval hogy néz ki maga az alapkonfliktus? Az alapkonfliktus úgy néz ki, hogy van egy szakadék a között, hogy a reklámszakma vagy a kommunikációs szakma mit gondol a reklámról, a reklám szerepéről, és a szabályozó mit vár el, vagy mit gondol arról, hogy milyen funkciót kellene betölteni a reklámnak. A szabályozó azt gondolja, hogy ezek a reklámok, ennek az a feladata, hogy a fogyasztót tájékoztassák az ajánlat, a termék, a szolgáltatás valamennyi részletéről, míg a kommunikációs szakma azt gondolja a reklámokról, hogy annak az a feladata, hogy az adott termék vagy szolgáltatás legfontosabb megkülönböztető elemét, amivel meg tudja különböztetni a versenytárs hasonló termékétől, ezt kiemelje, valami módon dramatizálja és megjelentesse a kommunikációjában. Hiszen, ahogy ön is említette, tudjuk nagyon jó kutatásokból is, hogy a fogyasztó sem várja el, hogy abban a rövid időben, amennyit ő a reklámokat látja, találkozik velük, rázúdítsunk minden információt, egyszerűen ő is elveszik benne, és nem bírja kihámozni, hogy mit is szeretne üzenni a hirdető neki. Egyébként itt lehetséges, hogy érdemes megkülönböztetni különféle ágazatokat, tehát a hírközlési szakma reklámjai ezügyben nyilván nem esnek egy kategóriában, mondjuk a banki reklámokkal, amelyekről annyi szó esett egy időben, amelyeknél tényleg volt olyan, hogy bedobtak egy százalékot, és nem dobtak be egy másik százalékot a valóságos feltételek között. Így van. Egyértelműen nem arról van szó, hogy a kommunikációs szakma azt támogatna, hogy félrevezessük a fogyasztókat, vagy megtévesszük őket, vagy hazudjunk, ne adj Isten, a reklámokban. Itt tényleg csak arról van szó, hogy kiemeljük ezt az egy tulajdonságát. Itt nem is árakról beszélünk feltétlenül, hanem azt a díjcsomagnak, vagy egy adott készüléknek, vagy egy szolgáltatásnak azt a tulajdonságát, amivel meg tudjuk különböztetni, hogy mitől különleges az, miért adott esetben miért jobb, vagy miért jobban illeszkedik a fogyasztónak egy bizonyos hívási vagy használati szokásához, mondjuk. Tehát itt tulajdonképpen a reklám alapvető funkciójának a megítélésében van egy szakadék. Ezek szerint a hatóság és önök között. A hatóság információkat vár a reklámtól, önök meg azt mondják, hogy ez másodlagos, vagy egyáltalán nem kell, hogy ott legyen. Így van, mert hogy nagyon jól tudjuk, hogy a fogyasztó sem várja el, és azt is tudjuk kutatásokból, hogy miután megnézett mondjuk egy tévéspotot, vagy találkozott egy óriás plakáttal, ha az felkeltette a figyelmét, akkor úgyis tájékozódik többnyire websájtokról, honlapokról, most egyre nagyobb szerepe van már a különböző fórumoknak, de akár az ügyfélszolgálaton is nyilván a szerződéskötések előtt különböző tájékoztatanyagból, és hát nagyon fontos, ugye egyre fontosabb a barátok, ismerősök a véleménye e tekintetben. Tehát maga a reklám, a hagyományos ATL reklámnak mondott eszközök, a tévé, óriás plakát, rádió, ahol egyszerűen annyira rövid idő áll rendelkezésre ahhoz, hogy a fogyasztónak megpróbáljuk elmondani, amit mi szeretnénk, alkalmatlan is arra, hogy ezeket az információkat közöljük vele. Ez világos, de egyébként ez teljesen biztos, ez egy kicsit meglep engem, hogy a fogyasztónak tényleg nincs igénye arra, hogy több információt is kapjon egy adott reklámból?
Nincsen, tényleg ezt látjuk kutatásokból, hogy a fogyasztó a döntés előtt legalább 2 forrásból tájékozódik, és nagyon kicsi azoknak a százaléka, akik egy tévéreklám hatására már rohannak is az üzletekbe, hogy megvásárolják azt az adott terméket, szolgáltatást. De egyébként, ha így lenne, akkor is az üzletekben mindenképpen tud tájékozódni akár az ügyfélszolgálatos, vagy az értékesítő munkatársunktól, vagy munkatársaktól, akármelyik értékesítési ponton. Ehhez képest mi az, amit önöknek most előírnak a szabályok? Tehát mi kell, hogy szerepeljen, és mi az, amit kifogásolnak, ha nem szerepel? Árak például? Ugye mindegyik eset különböző, tehát esetenként ér el az, hogy a szabályozó hatóság az egy reklámnál mit kifogásol. Tehát minden hirdetett terméknél, szolgáltatásnál adott esetben más és más lehet a probléma. Ez is okoz egyébként a nehézséget, hogy valójában nincsenek exakt lefektetett pontok, hogy ennek kell szerepelnie, ennek nem kell szerepelnie. A szabályozás az azt mondja, hogy tájékoztatni kell minden lényeges feltételről a fogyasztót. Hát ez nagyon általános megfogalmazás, az biztos. Ebben minden belefér, vagy semmi nem fér bele. Így van, pontosan ez is egy nehézség nekünk, hogy nyilván minden hirdetőnek az a célja, hogy megfeleljen a szabályozásnak, ne legyenek ebből neki problémái, és próbálná feltérképezni, hogy milyen feltételeknek kell megfelelnie, de nagyon nehéz ezeket exaktul vizsgálni. Adott esetben lehet kitapasztalni valójában, hogy annál a konkrét terméknél, szolgáltatásnál alkalmazott kommunikáció az elégséges-e a szabályozónak. De hát ez eléggé kellemetlen formula, mert ugye beindítanak egy reklámhagyjáratot, a tapogatózás hegyében, aztán menet közben derül ki, hogy esetleg sérelmezi a hatóság. Így van, ezek többnyire utólag, ugye van azért egy átfutási ideje is, itt ilyen 6-8 hetes kampányokról beszélünk, sokszor már csak utólag kapjuk a tájékoztatást, illetve a megkeresést a szabályozótól, hogy ő vizsgálná ezt az adott kommunikációt, és hát nagyon hosszú átfutásokat, több hónappal később születik aztán mondjuk egy határozat, ami elmarasztalja a hirdetőt. Na most azért az is érdekes, hogy ezek a problémák, tehát amikor valaki kifogásolja azt a bizonyos reklámot, ez a kifogás, ez a fogyasztó felől indul, vagy pedig a hatóság maga lép a maga szabályainak az értelmezése szerint? Mind a kettő megtörténhet, tehát a hatóság az saját hatáskörben is indíthat eljárást, illetve fogyasztói megkeresésekre is, bejelentésekre is indíthat eljárást. Sőt, megvan az a lehetőség is egyébként, hogyha ő a szabályozó esetleg ezt elutasítaná, ezt a fogyasztói megkeresést, akkor mondjuk a fogyasztó ezt bírósági eljárásban adott esetben mondjuk kikényszerítheti a szabályozótól, hogy ő mégiscsak vizsgálja ezt az adott kommunikációt. Szóval az érdekes kérdés például, hogy az önök tevékenységében ez hogy csapódik le, vagyis valóban létezik-e ilyen problematika, hogy a fogyasztók nem kapnak elég információt, vagy valójában a kereskedelmi forgalomban a reklamációk száma ezt nem igazolja? A tapasztalatok azt mutatják, hogy ezt nem igazolják vissza. Tehát a fogyasztók, a kutatás egyébként erre szintén kitér, hogy a fogyasztók nem csalódottak abban a tekintetben, hogy mi az, amit reklámban láttak, mit gondoltak erről a termékről, szolgáltatásról, és mi az, amit végül kaptak. Miért szigorúbb, vagy szigorúbb egyáltalán a hazai szabályozás ebben az egész történetben mondjuk a nyugat-európai országokénál? Hát ugye az uniós országokkal kapcsolatban vannak tapasztalataink. Mi azt látjuk, hogy a szabályozás nyilván nem szigorúbb, ugyanazon uniós szabályok alapján kellene működnünk, mégis a gyakorlat az mást mutat. Mi követjük a csoportba tartozó, tehát a T-Mobile, T-Home külföldi kommunikációit, és azt látjuk, hogy ott sokkal inkább van lehetőség arra, hogy a reklámot tényleg reklámnak kezeljék. Látjuk, hogy tényleg a TV spotokban, hirdetésekben egy nagyon jól körülhatárolható módon figyelemfelkeltés a cél, ez is valósul meg, és nem kell nekik tele zsúfolni ezeket a reklámokat az összes részlettel
amik tényleg csak a megértést nehezítik. És az ottani hatóság ezek szerint nem kifogásolja, hogyha nincsenek ott ezek a részletek? Mi úgy látjuk, hogy nem, tekintve, hogy ez a gyakorlat, ez a külföldi példákon, ezek több kampányon végigvonuló, évek óta tartó folyamat. De egyébként lehet ennek valami magyarázata, speciális magyarázata, hogy itt nálunk miért alakulnak másképp a dolgok? Hát a szabályozónak van egy hozzáállása e tekintetben, ő azt mondja, hogy adott esetben mondjuk nyugat-európai országokban egy sokkal erősebb reklámtudatosság, vagy fogyasztói és vásárlói tudatosság van, mint mondjuk Magyarországon. A szabályozó még azt is mondja, hogy ő neki pedig adott esetenként vizsgálja, nem tud egy általános szabályozást, vagy konkrét keretrendszert, vagy szabályrendszert ide felállítani. Ő minden egyes esetet vizsgál, és azt vizsgálja, hogy az adott kommunikáció az alkalmas volt-e a megtévesztésre. Tehát tulajdonképpen, hogy mondjam, a mi kis kezdetleges kapitalizmusunknak a terméke ez az egész helyzet ezek szerint. Hát a szabályozónak az a véleménye, hogy a magyar fogyasztói társadalomnak még e tekintetben van tanulni valója, vagy fejlődni valója. Mennyire köti meg a kezüket mindez? Tehát úgy értem, hogy mások lennének-e, más arculattal, más felfogásban találkoznánk-e az önök reklámaival, például, hogyha lazább és mondjuk nyugat-európaihoz hasonló lenne a szabályozás, illetve a szabályok működtetése? Én azt gondolom, hogy a reklámok talán érthetőbbek lennének, a fogyasztók számára is egyértelműbbek lennének. Mi ebben a tekintetben is végeztünk különböző felméréseket, kutatásokat, de egyébként ez nyilván evidencia is, hogyha egy reklámban 5 feltétel helyett csak 3 van, vagy 2, akkor azokra a fogyasztó is jobban emlékszik, nagyobb százalékban tudja ezeket a egyébként szolgáltatásos tarifacsomaghoz kapcsolódó paramétereket, feltételeket felidézni. Egyébként pedig egy reklám sikeressége, kreativitása az nyilván erősen érzékelhető aztán a forgalomban is. Tehát önöknek egészen konkrét anyagi érdekei fűződnek ahhoz, hogy úgy mondjam, ütősebb reklámokat tudjanak gyártani és az emberek elé állítani. Ez nyilván így van, ugyanakkor én azt is mondanám, hogy ahhoz viszont egyáltalán nem fűződik semmilyen érdekünk, hogy a fogyasztót megtévesszük. Tehát egyik hirdetőnek sem érdeke, hogy a csalódott fogyasztókat termeljen, és hát nyilván az sem érdeke, hogy aztán a különböző szabályozói büntetések, bírságok nyomán egy ilyen negatív kép alakuljon ki róla. Megpróbáltak-e szót érteni a hatósággal ezekről a dolgokról? Mi próbáltunk természetesen párbeszédet kezdeményezni, és a szabályozó oldaláról van is erre nyitottság, nyilván a törvényesség keretein belül tud e tekintetben működni. Valóban volt az Internetes Vállalkozások Szövetségnek a Telco tagozata által szervezett klubnap, ahol a szabályozói oldalról is több képviselő részt vett, és megpróbáltuk elmondani nekik, hogy mik azok a problémák, amikkel mi szembesülünk a napi kommunikációs gyakorlatban, és megpróbáltuk őket megismertetni azokkal a kutatási eredményekkel, anyagokkal, amik az álláspontunkat alátámasztanák. Nyilván ez egy hosszú folyamat, tehát lépésről lépésre tudunk haladni. De egyébként mi volt az ő reakciójuk ott a helyszínen? Én azt gondolom, hogy az egy fontos eredmény, hogy egy nyitottságot tapasztaltunk, és el tudott indulni egy folyamat, egy munka, aminek a nyomán reméljük, hogy a kommunikáció tekintetében tudunk tényleg valódi reklámokat készíteni, és nem pedig részletes tájékoztatóanyagnak hívott reklámokat. Igen, itt olvasok az önök anyagában egy érdekes kategóriát, az álomkreatív. Így van, hát az álomkreatív az valójában már nem is a kreatív szempontból álomkreatív, hanem egy olyan kommunikáció, egy olyan kampány, amiben valóban csak a reklám alapfunkcióját el tudja látni, tehát a lényegét meg tudja valósítani, hogy egy nagyon fontos elemét annak a bizonyos terméknek, szolgáltatásnak kiemeljük,
és azzal arra tudjuk felfűzni a kommunikációt, azt tudjuk megjeleníteni, arra tudjuk akár a kreatívot ráfűzni, és így módon a fogyasztó is egy érthetőbb kommunikációval, reklámmal találkozik, illetve a hirdető is jobban el tudja mondani az ő saját üzenetét. Egyébként ez érdekes, hogy önök panaszkodnak arra, hogy erősen köti a kezüket a szabályozás, illetve a szabályozás értelmezése. Ehhez képest azért meglehetősen érdekes, izgalmas reklámokkal találkozik az ember. Akár az óriás plakátokon is, akár a tévékben. Szóval azért a kreativitásnak is vannak esélyei, még hogyha a gúzsba kötve kell táncolni, akkor is. Ez így van, tehát nyilván igyekszünk a fogyasztók elé érdekes, izgalmas reklámokat tenni, amik nyilván a márkára nagyon jó hatással vannak, azonban maga a tarifacsomag, vagy az adott termék, vagy az adott szolgáltatás, az sokszor pont emiatt ugye elsikkad, egy kicsit egy ilyen érthetetlen adathalmazzá válik a kommunikáció, mondjuk egy tévészpotnak a végén van egy óriás plakáton, egy ilyen szövegtengerré változik azáltal, hogy kénytelenek vagyunk minden feltételt, amit a szabályozó elvár megjeleníteni. Nos, minden esetre a Gazdasági Rádió nyilván érdeklődéssel figyeli ennek a vitának a kimenetelét, és hogyha lesz valóságos fejlemény, arról is beszámolunk. Bödör Andrást, a T-Mobile kommunikáció és márkaépítési osztály csoportvezetőjét hallották. Köszönöm szépen, hogy velünk volt. Köszönöm szépen, és viszonthallásra.